Renascimento. L'arco e la freccia, dimenticherà come tagliare la pietra, si dimenticherà lui stesso. Eljön az az idő, hogy az ember elfelejti, hogyan kell tüzet csiholni, vadat ejteni, a vihartól önmagát megóvni, halászni. Elfelejti az íjat és a nyilat. Önmagát felejti el. Eljön majd az idő, hogy a dolgok folyamatosan változtatják formájukat, valós formájukat keresvén. Molekula amöbává, vadtestű szúnyogá, mamut, emberré. Mozdulatlan atom egyszeriben lélekké változik. Amikor minden út egyenes lesz, akkor eljön a vég. Eljön az az idő, hogy az ember, mint szerszám, az univerzum kreálmányaként